Sziasztok! Romhányi Henriett vagyok, és az elkövetkezendő néhány percben szeretném bemutatni a Hollók a grafikai műhelyben készült portfóliómat. Most az önéletrajzi adataim helyett inkább annyit szeretnék elmondani magamról, hogy a Hollók a képzésébe karrierváltóként csöppentem be, és hát nagyon bízom benne, hogy ez a portfólió egyben bizonyíték arra is, hogy mindig érdemes új dologba belevágni. Fogok beszélni a logofóliumról, az arculat és csomagolás tervezésről, a printfelületekről, egy kicsit a plakátokról, illetve az saját arculatomra is kitérek majd a legvégén. Nagyon szeretek logót tervezni, azért, mert leginkább én ezt egy logikai kirakós játékhoz tudnám hasonlítani, mert hogy nagyon sok szempontot kell egyszerre mérlegelni, hogy megtaláljunk egy jól működő konstrukciót, ami figyelembe veszi a brand identitását, a terméket, szolgáltatást, a célközönséget, versenytársakat, és hát ezt a sok-sok szempont keresztmetszetében kell megtalálni egy odaillő formavilágot, tipográfiát és színállást. A Maszakala tájétterem logótervezésén a tájépítészet, tájtemplomépítészet formavilágából indultam ki, és belecsempésztem az M karaktert, és ezzel egy letisztult formavilágot alakítottam ki. A Szimbori esetében az iparághoz köthető nyomtatott áramkörök képi megjelenítését vettem alapul, és kiegészítettem azt egy kontrasztos és dinamikát sugárzó színálással. A Freshbo vegán fagylalt hívószava a játékosság és a vidámság, és ezt ugráló karakterekkel, kis pöttyökkel és ehhez jól élő színösszeállítással értem el. A piktogram tervezés egyfajta balanszírozás, mert hogy a megjelenítendő fogalmat úgy kell képileg leegyszerűsíteni, redukálni, amíg az még megőrzi a jelentéstartalmát, és bele is illik egy előre eltervezett sorozatszerű formavilágba. Én ebben az esetben a sorozatszerűséget a helyenként megszakított vonalvezetéssel értem el. A képzés gerincét adó nagy arculatom témájául a Menol gyógynövény szappant választottam, ami egy ökotudatos, természetes és játékos természetközeli bránd. A logóban megjelenő páva motívumot a magyar népművészet inspirált, ami a szépség, tisztaság és megújulás jelképe is egyben. Színvilágában az egyszerűségre törekedtem, csupán 2 arculati színt használtam, és bár kézenfekvő lett volna a zöldes árnyalatok használata is, mégis én ezt tudatosan elkerültem, és csupán egy ilyen világos krémszínnel, illetve egy földes, barnás-szürkés árnyalattal dolgoztam végig. A piktogram készlet stílusa egyezik az illusztrációk jellegével is, ami a linónyomatokat idéző látványvilágra épül. Itt láthatóak az illusztrációk is, a bal oldalon a fő, úgymond általános arculati illusztráció látható, jobb oldalon pedig az egyes szappanfajtákhoz tartozó egyedi illusztráció, ami egy konkrét növény motívumot ábrázol. És hát ez az illusztrációs stílus elég hatékonynak bizonyult, mert jól működött a merchandising felületeken is, de természetesen maga a logó önmagában is jól használható erre a célra. A print felületek esetében az egyszerűségre törekedtem, ezzel a kivétel a névjegykártyának a dekor oldalán található illusztráció. A social media kampányt viszont a játékosságra fűztem föl, és itt ugyan használtam az alap illusztrációs készletet, viszont ezt kiegészítettem egy kollázs stílussal, mert hogy úgy gondoltam, hogy ez már önmagában is közvetít egyfajta ökotudatos üzenetet, ami hát a brand identitás szerves része, és mindemellett ez kellően figyelemfelkeltő is, ami nem hátrány a social media felületeken. A szórólaptervezésnél a termékpaletta bemutatása volt a cél, és ezt kiegészítettem a vállalkozásról szóló rövid ismertetővel, és itt egy nagyon egyszerű A4-es lapból hajtott leporellóhajtással készült szórólapról van szó. A City Light plakátnál ismét játékos irányba fordultam, és arra vezettem a tervezési folyamatot, és ezt a könnyed játékosságot a képválasztással, illetve a reklámszöveggel együttesen értem el. A csomagolás tervezésnél egy 3 darabos szappancsalád díszcsomagolása mellett döntöttem, és a csomagolás alapvetően 3 részből áll, amelyből 2-t illesztettem ide a portfóliumba, az egyik a grafikai elemeket tartalmazó tok, illetve a doboztást, de ezen kívül még egy elválasztó betét is került a csomagolásba, ami a szappanok tájolását segíti elő,
valamint a szappanok egyenként is kaptak a csomagolás, tehát az egybe történő csomagolás helyett egy szappanpántot, ami az egyes szappanfajtákhoz tartozó illusztrációk is rákerültek, illetve kiegészítettem egy ilyen kis füllel, ami a szappan kiemelését is elősegíti. És bár jogosan merülhet fel a kérdés, hogy nem ellentmondásos-e egy környezetbarát termék esetében a díszcsomagolás alkalmazása, hát én úgy tekintenék erre a konstrukcióra, mint egy ajándékra, ami nem igényel további díszcsomagolást, és hát nagyon bízom benne, hogy a doboz nem is kerülne rögtön a szemetesbe, hanem tovább használható lenne egyéb tárgyak tárolására is akár. És ezzel a néhány képpel zárnám a Menola arculatának a bemutatását, és áttérnék a print felületekre. A magazintervezési feladatunk során én egy oktatási tematikájú kiadványt választottam, mert hát számomra kiemelten fontos az oktatás, és fontosnak tartom előtérbe helyezni ezt a témát. A tematikus magazinok jellemzője a könnyen fogyaszthatóság és könnyed vizualitás, és hát én ennek megfelelően alakítottam ki a layoutot, ennek megfelelően választottam ki a színeket, fotókat, illusztrációkat, és így értem el egy dinamikus és a cikk témájára jól reflektáló képi világot. A könyvborító tervezésnél Krúdy Gyula Álmos könyvét választottam, és hát Krúdy ennek a könyvnek a megírása során a babonákba vetett hitre és hiedelmekre épített, és itt a női alakban megjelenő jelképek és attribútumok a könyv tartalmára reflektálnak, és szerettem volna egy kicsit szürreális, az álmokra jellemző kusza atmoszférát teremteni, és mindezt kiegészítettem az egész védőborítón átfutó illusztrációval, ami megjelenik az életfonál, és a mitológiából ismert 3 párka istennő, egy-egy keze, akik fonják, szövik sorsunk szövetét, és hát, hogyha eljön az idő, akkor azt el is vágják. És hát ez a 3 kéz egyben reflektál a könyv további tartalmára is, mert hogy a könyvben tenyérjóslásról is van szó. A belévtervezésnél a fejezetkezdő oldalakon is megjelenik ez a bizonyos életfonál. Ebbe a szekcióba emeltem be egy boroszcímke tervezési feladatot is, ami egy félig fiktív, félig rebranding projekt, és hát a boroszcímke illusztratív témáját egy öreg-régi szőlőtőke erezete, textúrája adta, és ezt kiegészítettem egy modern, geometrikus fonttal, amiben az S karakterben, illetve a 2-es számjegyben megjelenő ívek miatt mégis harmonizál ezzel a hagyományos technikájú illusztrációval. És hát a színválasztást a rozébor alapszíne inspirálta, és hát ez egészítette ki a fehér és fekete színeket. Nagyon sok plakátot terveztünk a képzés során. Az egyik kedvencem a Liza Róga Tündér című filmhez készült filmplakát, és ez nagyon kedves film. Szerintem a plakáton kiemeltem kellően a filmbe jellemző szimbólumokat, de ezt kiegészítettem egy japán stílusú rókamaszk rajzzal, ami a főszereplő Liza önbizalom hiánya és önelfogadás hiányából fakadó világtól való rejtőzködést is szimbolizálja egyben. Készítettünk többféle plakátsorozatot, és az egyik közülük ez a moduláris plakát, ahol egy adott témát kellett az általunk tervezett gridrendszerben plakátsorozatként megkomponálni. Következő egy fogalompár geometrikus megfogalmazása is, ami szintén a képzés ezen szakaszából való. És végül néhány szót a saját arculatomról. A monogram logomat a kaligráfia inspirálta, és ebből alakítottam ki egy egyszerű, letisztult formavilágot, és ezt kiegészítettem egy sötét kétkés krémszínnel. A kép alján egy kis betekintés is látható arra, hogy hányféle irányba indultam, amire megtaláltam a hozzá közel álló formavilágot. És a logóból készült egy terülőminta is, ami a névjegykártyám dekor oldalára került, illetve ez a terülőminta egyéb felületeken is jól alkalmazható, mint például a social media témájában is. És így végére értem a prezentációmnak, úgyhogy nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és remélem, hogy tetszettek a munkáim.